Sziasztok, én Bati vagyok. Sziasztok, én Peti. És itt a Challenge Channel. Ó, yeah. Freak out. Ez a mit van a kezemben kihívás. Mind a ketten 3-3 dolgot fogunk a másiknak adni, amelyiknél majd, ha eltalálja a másod, akkor kap egy pontot, hogyha nem, akkor nem. És az veszít, akinek a legkevesebb pontja van, vagy nem talált el az összeset. És az nyer, akinek több pontja lesz. Igen. Ezt fogjuk majd így a fejünkre tenni, és ebben nem látunk majd. Ezt kell kitalálnia első. Hajtsat. Igen. Ez az. Tusfürdő. Nem érzem. Nem tudom, mi ez, naptej? Nem. Mi ez? Ez készfertőtlenítő. Eltűdés. Többől egyet talált el a Peti, úgyhogy most jön a harmadik. Ez a harmadik. Ez a szúnyogriasztó. Igen. Petinek 3-ból 2 sikerült eltalálni, úgyhogy most én jövök. Menj. Kiadni. Majd a végén elmondom, mi volt. Ja, ez olyan... Hogy hívják azt? Az ilyen kagylóformájú kis videó, ami napfényt szít magába, és észak a világét. Igen, az. Ilyen világítós kő estére. Ezt fogom neki adni. Hol van ilyen? Ez mi az is? Ez a te focicipőd, ez enyém. Igen, a tiéd. Ez a focicipő. Ez egy Adidas focicipő. Ezt fogom neki mutatni. Ja, ez a, tudom. Ja, ez a tudom. Ez egy ilyen ütő, amire én rá lehetett kötni a csak úgy ütöget. Igen. Oh yeah! Ez az. És ezzel lehetett így ütögetni ezzel az ütővel. Tehát ennyi lett volna ez a videó, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, én Peti voltam, Én meg Boti. és ez volt a Challenge Channel. Sziasztok! Sziasztok!